Sziasztok, itt vagyunk újra a Belső Tanárral, ami a Mindfulness Alapítvány podcast adása. Én Csizi Jakab vagyok, Mindfulness tanárjelölt, és itt van velem Barta András, aki a Mindfulness Alapítvány elnöke. Ő maga is Mindfulness tanár, és ő tanárképző is. Szia András, köszönöm, hogy ma is itt vagy. Sziasztok! Sok szeretettel köszöntelek benneteket. Szóval ma egy kicsit a mindfulness olyan ról fogunk beszélgetni, ami talán a gyerekeknek való mindfulness tanításáról fog szólni, és András fog ebbe egy kicsit minket kalauzolni. De előtte arra fogom kérni Andrást, hogy vezessen szokásosan nekünk egy meditációt, és át is adom akkor erre a lehetőséget. Köszönöm. Okay. Jó, tehát, hogy ez egy egyszerű, rövid meditáció lesz, amit Thich Nhat Hanh nyomán fogok vezetni. Thich Nhat Hanhnak van egy könyve, és ebben olvastam ezekről a meditációkról, és most ennek egy egyszerűbb változatát fogjuk gyakorolni. Úgyhogy ö, itt csöngetek az elején meg a végén ennek a gyakorlatnak. Oké, itt még kicsit elrendeztem mindent, azért csináltam ezt. És ahogy hallod ezt a csengő szót, csak tudatosíthatod, hogy ez a meditáció kezdete. Ha rendben van neked, akár kinyithatod, vagy becsukhatod a szemet, vagy nyitva is hagyhatod, puhítva a fókuszt, elnézve valahová magad elé. És fölvehetsz egy olyan éber testhelyzetet, ami megfelelő ahhoz, hogy egy valódi éberségben legyél itt. Csak érezheted, ahogy ülsz ezzel az egész testtel, ebben az egész testben. Jöhet a meghívás egy aránylag kényelmes ülés, de lehet, hogy nem nagyon kényelmes ülés, csak egy olyan kicsit vagy közepesen kényelmes ülés. Érezheted, ahogy a gerinc önmagát támasztva függőlegesen emelkedik az ég felé. Érezheted, ahogy a nyak, a fej, a gerinc meghosszabbítása, ezt is te emeled az ég felé. Szóval csak itt ülhetsz egy ilyen tágas tudatossággal, érzékelve a testet, a testi érzeteket. És akár most egy egyszerű módon elkezdheted nyugtázni, észrevenni azokat a testérzeteket, amelyek több figyelmet kérnek, például mert van ott egy feszültség, vagy valamilyen erőteljesebb érzet. Csak nyugtázhatod, érezheted, ami itt van, mindenféle terv, elképzelés nélkül. Arra is tudatos lehetsz, hogy miféle hangulat, vagy miféle érzelem van itt. Észreveheted, hogyha bármilyen érzelem vagy hangulat van itt a testben, hogy ez egy milyen érzés a testben. És ez az érzelmet, hangulatot egy nem azonosuló módon üdvözölheted, és mondjuk azt mondva neki, hogy hello, kíváncsiság, vagy jó napot, idegesség, vagy bármi hasonló módon.
lehet, hogy több ilyen érzelem hangulat is van, akkor talán mindet. És aztán elkezdheted összeszedni, összegyűjteni a figyelmet, a gondolatok felé irányítva őket, hogy milyen gondolatok vannak itt. Csak nyugtázhatod ezeket a gondolatokat pillanatról pillanatra, lehetőleg anélkül, hogy beléjük bonyolódnál. Ha pedig mégis belebonyolódsz egy gondolatba, akkor egyszerűen csak visszajössz belőle. Újra meg újra. És aztán most elkezdheted fókuszálni a figyelmet el a gondolatoktól, a légzésre, vagy valamilyen más horgonyzó tapasztalatra. Ha a légzés nem felel meg, akkor figyelheted az üléssel, a földdel való kapcsolódást, vagy akár a hangokat is, vagy bármi mást. Közben többször is elkalandozik a figyelem, talán nagyon gyakran is, semmi baj. Ilyenkor gyakorolhatod mindannyiszor a szelíd, de határozott visszatérést, azzal visszahozod a figyelmet így. És most a légzés vagy más horgony körül elkezdheted nyitni a figyelmet erre az egész testre. Ez az egész test, ahogy itt ül, ahogy itt lélegzik, hogy körbeveszik a hangok. Amennyire csak lehetséges, most megtarthatod a kapcsolatot a horgonnyal is, akár a légzéssel. És aztán hagyhatod, hogy ez a testi érzékszervi tudatosság egy kicsit a figyelem hátterébe kerüljön. És tudatosíthatod, hogy a meditáció hátra lévő részével az a szándékunk, hogy találkozzunk a bennünk élő gyerekkel, ezzel a belső gyerekkel, kapcsolódjunk ennek a valahai gyereknek a tapasztalataihoz, gyakorolva az együttérzést, ugyanakkor gyakorolva a megengedést, az ítélkezésmentességet is. Valódi érdeklődéssel, valódi kíváncsisággal fordulva e felé a gyerek felé.
És most arra hívlak meg, hogy a képzeletet is segítségül hívva, idézd fel magad kisgyerekként. Most emlékek, fényképek, akár videók a múltból lehet, hogy segítenek. Mondjuk egy olyan 5-6 éves kisgyerekként. Egy kisgyerek, aki már elég okos, értelmes, valami iskola előtti kisgyerek talán, de hogyha véletlenül most csak másodikos korodból tudod magad felidézni, valószínűleg az is teljesen rendben van. És ahogy most felidézed magad kisgyerekként, fontos, hogy tudatosítsd, hogy ez a gyakorlat nem a pontos vizualizációról szól, ez talán jól sikerül, ez a felidézés, talán egyáltalán nem. Lehet, hogy a kép szakadozott, változó, reális, nem reális, ez teljesen mindegy. Lényeg, hogy ezen a módon kapcsolódunk ehhez a valahai kisgyerekhez, akik mi voltunk, aki mi voltunk. És ahogy most felidézted magad kisgyerekként, csak tudatosíthatod, hogy ez egy milyen érzés neked, mi minden jelenik meg benned ebben a pillanatban. Talán az érzelmek, testi érzetek mellett megjelennek gondolatok, akár történetek. Csak nyugtázhatod, ami most itt van, pillanatról pillanatra. Vajon milyen kihívásokkal, milyen nehézségekkel volt ez a kisgyerek, aki valaha te voltál? És milyen örömökkel, milyen élvezetekkel volt jelen ez a kisgyerek, aki valaha te voltál? Csak tudatosíthatod, hogy mi jelenik most meg a tudatosság belső képernyőjén. És ha ez rendben van neked, most egyszerűen azon a módon gyakorolhatsz tovább, hogy figyeled a légzést, és minden egyes belégzéskor felidézed ezt a kisgyereket, aki valaha te voltál. És minden egyes kilégzéssel pedig rámosolyogsz erre a kisgyerekre. Belélegzem és felidézem magam kisgyerekként. Kilélegzek és rámosolygok erre a kisgyerekre. Ezt akár mondhatod is magadban, hogyha úgy érzed, hogy megtámogatja a gyakorlásodat. Belélegzem és felidézem a kisgyereket. Kilélegzem és rámosolygok a kisgyerekre.
Hogyha úgy érzed, hogy így is fent tudod tartani a figyelmet, hogy egyszerűen csak lélegzel, felidézel, mosolyogsz, akkor lehet, hogy nem érdemes ezzel a szöveggel kísérni a lélegzést, mosolygást, de hogyha úgy érzed, hogy ez megtart, akkor használhatod tovább ezt a szöveget, akár rövidítve, például minden egyes belégzéskor azt mondva, hogy felidézem, és minden egyes kilégzéskor pedig, hogy rámosolygok. És most elengedhetsz bármiféle felidézést, bármiféle szándékos vagy akaratlagos rámosolygást, és egy teljesen nyílt, nyitott tudatosságra válthatsz, tapasztalva, hogy mi minden van most jelen. Talán észreveszed, hogy bizonyos tapasztalatok megváltoztak, vagy egyes tapasztalatok eltűntek, és újak jöttek. Vagy lehet, hogy minden ugyanolyan, csak nyugtázhatod, ami itt van. Csak érezheted, hogy hogy vagy, hogy mik azok a domináns tapasztalatok, amik most figyelmet kérnek. És most egy pár pillanatra újra felidézheted önmagadat kisgyerekként. Tudatosíthatod, hogy hogy van ez a kisgyerek, milyen örömei, milyen bánatai, milyen kihívásai lehetnek. És most küldhetsz egy vagy több jó kívánságot ennek a kisgyereknek, egy kedves, belső hangon többször is elmondva ezt neki, akár nyomatékosítva azzal, hogy a szívre teszed a kezed, vagy megöleled magad, vagy más támogató érintést adsz. Aztán elengedheted a kívánságokat, a kisgyereket, újra érezheted, hogy itt ülsz, a lábak a földön, test csúlya a széken, a hangok, amik körbevesznek, és aztán vége ennek a meditációnak. Köszönjük szépen. Na, hát kíváncsi vagyok, hogy milyen volt ez a gyakorlat neked. Az volt a legérdekesebb nekem, hogy összességében főleg pozitív vagy semleges tapasztalatok jöttek föl. Uh-huh. Máskor, amikor emlékeket idézek föl, gyakran a jellemhibáim miatt a negatívabb oldalakat nézem, amik a gyerekkoromból jönnek.
és úgy észrevettem úgy az egyszerűbb szükségleteket, ami így gyerekként egy kisgyereknek, vagy magamnak, mint kisgyerek, úgy jelen vannak, úgy a támogató jelenléte a szülőknek, vagy meg a testvéreknek, vagy a nagyobb családnak, illetve éreztem azt, hogy mennyire játszani, csak játszani izgalmas, felfedezni, Mhm. ezek olyan dolgok, ami úgy bennem van erősen, Mhm. Mhm. és, ö, és, öm, és feljött bennem az, hogy alapvetően milyen jó, hogy megvolt. Egy hálaérzés, hogy megvolt az alapvető biztonság azért az Mhm. életemben. Mhm. Ezek voltak főleg, míg Mhm. feljöttek. Mhm. Mhm. Szóval hogy volt egy hála, hogy megvolt az alapvető biztonság. Uh-huh. Uh-huh. Esetleg mesélsz még erről valamit, hogy mit értesz ez alatt? Igen. Ez miére Például mered lesz, ki? igen, igen. Például ilyenkor feljön bennem az, hogy az esti mese, ami egy gondolatként, az az érzés, hogy akkor ott egy megnyugvást éreztem, és az megvolt. Valamilyen formában mindig megvolt esténként, az együtt Mhm. lét legalább a legvégén a napnak, hogy fix időkben mentünk aludni, és ez nem volt ilyen teljesen szétcsúszott. Anyukám figyelt rá, hogy a dolgok azért úgy az maguk idejében történjenek. Eleget pihentünk mindig, és így kipihent voltam nagy részt, és ezért azt hiszem ez hozzájárult ahhoz, hogy biztonságban érezzem magam. Mhm. Ez azért kicsit olyan érdekes, olyan nagyon egyszerű köznapi dolgokat mondasz. Kicsit, mint hogyha egy ilyen Hogyan neveld kisgyermekedet című könyvből olvastánk, vagy valami hasonló, de Igen. de ez természetes, hogy ez így van velünk, nem? Igen, igen. Ezek az Igen? egyszerű dolgok, ezek ilyen, igen, igen. De hogy akkor viszont, ha tehát ez természetes, hogy így telik valakinek a gyerekkora, vagy nem természetes, hogy így telik valakinek a gyerekkora egyébként? Ez csak egy ilyen érdekesség. Hát, szerintem sokunknak nem így telik, sok embernek nem így telik a gyerekkora. Veszekedésekre lehet esetleg sok emlék visszamutat egy veszekedésekre, amit átélt, esetleg sok Mhm. stresszt élt át, költözések, Mhm. ö, mm, vitákat, igen, meg alapvetően nem, én tudom is, hogy sokaknak a napi ritmus se volt olyan, Mhm. úgy meg, igen. Az én életemben is gyerekként voltak olyan dolgok, amikre így úgy emlékszem, hogy nem éreztem annyira biztonságban magam, de főleg azért meg volt azért a Mhm. legnagyobb részt, igen, igen. Mhm. Mhm. Tehát nem mindenkinek természetes ez, azt hiszem, igen. Mhm. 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 Na most így van, ezzel egyetértek, tehát rögtön tudok jönni például az én gyerekkorommal, ami sok szempontból azért ilyen volt, mint amit mondtál, csak azért sok bizonytalan tényező volt benne, ugye, betegségek, ilyesmik befolyásolták ezt az egész dolgot, úgyhogy ez érdekes volt, és csak úgy kíváncsi vagyok, hogy akkor mit kívántál ennek a kisgyereknek, akinek azért mégis megvolt az alapvető biztonsága. Uh-huh. Öm, azt, hogy jelen lehessen egy érzelmi biztonságban is, és egy nem csak egy fizikai biztonságban, hanem egy érzelmi biztonságban is, mert abban szerintem volt hiányom, Uh-huh. és hogy, hogy felfedezhessen és kibontakozhasson. Igen, Uh-huh. igen. Így szabadon. Ez volt, ami erősen megvolt. Uh-huh. Uh-huh. És hogy csak úgy kíváncsi vagyok, Jaki, hogy neked, tehát hogy mit jelent az érzelmi biztonság neked, pláne kisgyerekként? Igen, hogy ö, me- kisgyerekként nem tudjuk az legalábbis én biztos nem tudtam az érzelmeimet öm, mindig kontrollálni, és hogyha ez elfogadó jelenlét van a szülők felől ebben a nehéz helyzetben,
akkor ez bele tud férni, ez is. Amikor kiakadok, sírás, harag, vagy düh, nem tudom melyik az autentikus. De, de az a lényeg, hogy a szomorúság, ezek az érzések mind beleférnek, és kockázatmentesen lehet ezeket kifejezni, akkor az egy érzelmi biztonságot jelentett volna. De ha jól Igen. értem, akkor voltak olyan érzelmek, vagy akár sok érzelem, nem tudom, az életedben, hogy bizonyos életkorban ezt nem díjazták, hogyha ezt kifejezted, ha jól értem, most ezt osztod Így meg van, velünk. igen, Aha, így van, aha, igen, aha, igen. aha. Hát szabad erről még kérdezni, vagy most már ennyi Szabad, elég? szabad, Ja, de jó, aha. szívesen, persze, Na, hogy, igen. hogy mik voltak ezek, mivel találkoztál, és hogy ez Aha, mire de az indított neked? elégedetlenségnek nem volt helye szerintem. Mhm, Ö, tehát amikor valami nem tetszett, mi sokan voltunk gyerekek, és az nehéz a szituációt menedzselni szülőként, így úgymond rendet tartani, ilyesmi, és hát az egyéniségnek kevés helye volt szerintem. mhm, Ezt nagyon nehéz megvalósítani ennyi gyerekkel, akik mhm, mi hárman, négyen vagyunk testvérek, de hárman kifejezetten közel vagyunk korba, mert van egy ikertestvérem, és a bátyám csak másfél évvel idősebb. mhm. Úgyhogy így három gyerek lett hamar, és a szüleimnek ez nagy teher, nagy nehézség volt. Hát nem teher, mert azt annyira nem éreztem, hogy terhek vagyunk, de éreztem azt, hogy így nehezen bírják. És akkor ez nem fért bele, hogy én most nem akarom ezt csinálni, én például nem akarok elmenni templomba, vagy nem akarok, most, hogyha kisebb korban kevesebbre emlékszem persze, de Mhm. nem akarok, hát főleg az első és másodikos mondjuk iskoláskor az olyan nagyon nehéz volt szerintem, mert a tanítónéni is nagyon szigorú volt, akkor a kieresztésnek kevesebb helye volt. A lecke az nagyon szigorúan volt szerintem véve, de igen. Mhm. És hogyha annak a helye, hogy mondjuk le vagyok harcolva, el vagyok fáradva, most egy kicsit félre akarom rakni, annak szerintem nem volt meg a Nem volt helye. annyira helye. Aha, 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 aha. Igen. Tehát, hogy magyarul néha, tehát a rendszer, ha jól értem most, azt mondod, hogy rendszeresen túlterhelve érezted magad ezektől a feladatoktól például. Igen, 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 igen. De miközben tényleg megvolt egy csomó pozitív inger, de egyszerre mindennel együtt ez nagyon sok volt. Uh-huh, Nagyon-nagyon sok volt. uh-huh, uh-huh. És ha most visszautaznál ebbe az időbe, és egy olyan, és egy olyan gyerek lennél, aki tudja a mindfulness eszközeit is használni, akkor az vajon hogyan segített volna neked ekkoriban? Most, hogy mondod, ez tényleg jó lett volna, hogyha ez érdekes belegondolni is, hogy milyen lehet, akinek a mindfulness az egyre inkább természetes gyerekként. Ha tudtam volna alkalmazni, ez nyilván egy feltételezés tud csak lenni bennem, de szerintem mm, nyugodtabban ki tudtam volna fejezni az igényeimet Uh-huh, öm, a szüleim felé. Egy alapvető nyugodtság jut elsősorban eszembe, és egy kicsit ez a tisztábban látása, uh-huh, és nagyobb tere az érzelmeknek, uh-huh, amik uh-huh, feljönnek. Igen. uh-huh, Például sokszor féltem szólni, ha fájt valami uh-huh. egyébként. Az nem érzelmi kérdés feltétlenül, de hogy ha valami olyan fizikai Az szükségletem nem lett volna, érzelmi akkor kérdés, hogy féltél szólni, ha valami ja, de fáj? igen, a félelem, igen, a Ugye? fájdalom, de igazad van, igen, abszolút. Ugye? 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 A, igen, igen, ha Uh-huh, valami, igen, mert megszokás volt valahogy ez ö, túl kell lendülni rajta, uh-huh, vagy inkább csak nem volt elég lehető, vagy hát nem volt elég erő, vagy figyelem. Igen, nem volt elég figyelem, ez uh-huh, talán azért erőforrás kérdése is. Igen. uh-huh, És így ez jó lett volna. Igen, uh-huh, féltem kifejezni ezeket. uh-huh, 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 uh-huh. Oké, oké. Szóval, hogy ez egy érdekes kérdés, ugye, ö, most te, hát azért te, ha jól számolom, majdnem 20 évvel fiatalabb vagy, mint én, ugye? Valami ilyesmi. Én 33 leszek. Aha. Igen.
És akkor most vannak ilyen kisebb gyerekeid, még pont nem Igen, iskolások, ha jól tudom, még egyik se. 2 és 4 évesek, 2 és igen, 4 igen, évesek még igen. mindig, azt hittem már több idő eltelt, de ezek szerint nem. Szóval, hogy ők még kisebbek, és nekik bármit segítene az életben, hogyha talán még 4 évesen egy kicsit kevés, de talán kicsit később, vagy hogy látod, hogy inkább ezt kérdezem, hogy mennyivel nehezebb most egy 2-4 éves, tehát egy kisgyerek élete, mint amikor te kisgyerek voltál? Vajon tényleg van-e egy ilyen, egyfajta romlás ebben a dologban? Szerintem nehezebb sokkal több az inger, amit ki kéne szűrni. Ezek a szülők az elsősorban a kiszűrői ezeknek, Uh-huh, de több nehézséggel küzdenek a szülők. Én szerencsés helyzetben vagyok, mert sokkal kevesebb nehézségem van. uh-huh, Ez egy privilegizált helyzet, amiben vagyok, uh-huh, de, de így is a figyelmem sok felé van, uh-huh, Ö, és ebben nehezebb lehet. De vannak olyan, de szerencsére azért van több tudatosság is, tehát egyes körökben több a tudatosság arra vonatkozólag, hogy ne legyen sok képernyő, ami azért túl tud terhelni nagyon idegrendszerileg. uh-huh, Öm, De maga a gyereklét akkor is nehéz, ha minden rendben van, úgymond uh-huh, alapvető szükségletek megvannak, mert uh-huh. akkor is tele van fejlődési dolgok, fejlődéssel, amik nehéz mérföldkövek tudnak lenni, akármilyen jó is. Igen. Igen. Hát ugye beilleszkedni úgy, ugye állandóan, mondtad ezt a költözést, egy eszembe jutott, hogy ó Mhm. igen, a Mhm. költözés az egy mennyire sokkoló tapasztalat egy gyerek életében, például, hogyha elköltöznek egy másik helyre, és akkor ott kell hagyni azokat, akiket mind ismert, és amihez mind kötődik, ugye ez, aki költözött gyerekkorában, ezt mind ismeri. De hát eleve az is, hogy abba kell hagyni az óvodát, és el kell kezdeni az iskolát, ugye ez mindegy, ez egy hatalmas veszteség. Tehát az óvodában még kis túlzással azt csináltunk, amit akartunk, és akkor az iskolában meg hirtelen jön ez az agyon szabályozott élet, ugye mindenféle dolgokkal. És valóban, amit a legtöbben kiemelnek, mint ami ma sokkal nehezebb gyerekként, ugye mert ezt az oldalt is, hogy gyerekként vajon mennyivel nehezebb. Ezt kicsit nehéz összehasonlítani, mert kicsik voltunk, és az a perspektívánk, ami akkor volt, már nincs meg, de hogy vajon, ez egy érdekes kérdés, hogy vajon most könnyebb egy gyereknek lenni, vagy nehezebb egy gyereknek lenni, mint akár 30, akár 50 éve, mint amikor például én voltam gyerek, vagy hát 45 éve, vagy nem tudom, kb. Akkor voltam 5 éves. Egyébként szerintem több volt régen az elfojtás, vagy amiről nem beszélünk, tabusítás. Most azt látom, hogy sokszor az ellenkezője több. A mi életünkben biztosan így van, hogy nekünk figyelnünk kell arra, hogy kevesebb olyan témázgatás legyen, ami nem gyerekeknek való olyan, nem feltétlenül értik az érzelmi küzdelmeinket, és azt Uh-huh. kevésbé, és arra tudatosabban a ventilálásokat kell tudatosabban teret adni, és máshol meg visszatartani. Igen. Igen, igen. Én itt igazából két ellentétes tendenciát látok, így másokkal is beszélgetve, meg, meg a saját magam vizsgálódási eszközeit is használva. Az egyik az egy egyértelmű dolog, hogy a társadalom bizonyos rétegeiben ez, amit mondjuk tudatos szülőségnek, vagy én nem is tudom, minek nevezhetnénk, ez azért az utóbbi évtizedekben ez nagyon erősen itt van. Sőt, talán kicsit át is billen a túloldalra. Tehát nekem azért gyakran az a benyomásom, hogy szülőknek egy darabig kb. Nincs életük. És hogy ezt így, ez normális, ezt így gondolják. Ezt sokan így is gondolják, hogy hát ez ilyen, ezen túl kell esni. Persze, amikor találkoznak ezzel a jelenséggel, akkor az nagyon nehéz, de ettől függetlenül, tehát, hogy egyfajta tudatos odafordulás ahhoz, hogy a gyerekekkel hogy kell bánni, hogy a gyerekekkel másképp kell bánni, hogy akkor lesz egy ilyen-olyan okos, életerős felnőtt a gyerekből, hogyha ilyen-olyan tudatos nevelésben fog részesülni, és hogy a társadalom bizonyos rétegeiben, de direkt mondom megint ezt a szót, és hát nyilvánvalóan ez azért iskolázottság szinten is
itt van egy választóvonal, de valószínűleg azért sok helyen, tehát hogy még a nem annyira iskolázottak körében is azért ez a tudatos odafordulás, meg hát egyfajta gyerekkultusz, vagy gyerekkorkultusz, ez az igazság, ez azért ott van. Nyilván ennek van tehát ez a szélsőségnek az egyik fele, amikor már minden csak a gyerek körül forog, és amikor egyébként jó szándékú szülők a gondoskodási stresszükkel tönkreteszik magukat is, meg a gyereküket is, mert állandóan csak ezzel jár az eszük, hogy mindig meg akarják oldani a problémákat. És akkor nyilván van ennek egy egészségesebb változata, amit tényleg tudatos szülőségnek nevezhetnénk, ami egy tudatos együttérző szülőség, amiben ugye az is benne van, hogy azért elfogadom, hogy nem vagyok tökéletes, és fogok hibázni, és hogy attól, hogy párszor hibázok, vagy akár rendszeresen hibázok, attól a gyerekből nem lesz egy szörny, vagy nem fogom tönkretenni a gyereket, ugye, mert ez is egy állandó visszatérő kérdés, hogyha ez történik, mi lesz a gyerekkel. És akkor nyilván a másik végén ennek a kontinuumnak pedig, ha jól látom, akkor inkább egyfajta elhanyagolás van, amiről Máté Gábor is sokat beszél, amikor a szülők csak formálisan érnek rá, de igazából nem, rábízzák a képernyőkre, az iskolára és a kortársakra. Ugye ez egy nagyon fontos dolog, Máté Gábor is ezt emel neki, és a kortársakra azt, hogy felneveljék a gyereket, tehát gyakran a gyerekek ugye egymást nevelik. Azért erről sokat tudnának mesélni, mondjuk Budapesten, vagy nagyobb városokban felnőtt ismerőseim, hogy mondjuk ez a telepre kicsapott kulcsos gyerek, aki hát tulajdonképpen 12 éves korától kezdve nagyjából önellátó, és akkor este találkozik a szüleivel. Ez azért most is van, ez egyértelmű, és akkor nyilván között mindenféle mintázatok vannak. Igen, igen. Én olvastam is ezt a könyvét, amiben beszél erről a kortárs orientációról, a Gordon Neufelddel együtt írták, igen. Igen, ez az oldala, ez ismerős nekem. Kevés idő jut a gyerekekre, és így egymást nevelik, igen. Gyakorlatilag egy- ez akkor is igaz szerintem, hogyha van idő a gyerekekre, csak igen, nem ez az érzelmileg ráhangolt idő, vagy nincsen valahogy egy olyan fajta minőségi kapcsolódás, amiben beleférnek azok a dolgok, amiket sokszor nehéz megosztani, azok az érzelmek, vagy azok a témák, amik akár serdülőknél előfordulnak, akkor egymást nevelik, és a szexualitásukra ez nagy hatással lesz, és akkor lehetne ezt akármeddig Mhm. Szóval azért, folytatni. igen, igen, igen. Szóval azért kapargatom ezt a témát egyébként, mert tehát ugye ö, sokan csodálkozva néznek, hogy mi az, hogy mindfulness tanítás gyerekeknek, ugye ez a mai témánk, és hogy van-e ennek tere? Van-e ennek oka? Van-e bármi, amire azt mondhatjuk, hogy oké, nem tudom, 200 éve senkinek nem jutott eszébe, hogy szüksége van a gyerekeknek mindfulness tanításra. Hozzáteszem, hogy itt Európában nem jutott eszébe, tehát azért máshol kifejezetten. És vajon tehát hogy van-e annyi új nehézség, változott-e annyit a gyerekek élete, vagy lehet, hogy mindig is olyan volt, hogy egyáltalán ez indokolt-e? És én azért úgy látom, hogy igen. Tehát te most azért egy dolgot emeltél ki, a szenzoros túlterhelést, de én még egy pár dolgot kiemelni. Tehát a másik ilyen dolog, ez a megfelelés, tehát hogy annak a nagyon-nagyon sok elvárásnak való megfelelés, ami egy gyerek életében fölemelkedik, tehát megfelelés a kortársaknak, a testvéreknek, a szülőknek, a tanároknak, ugye ez így megy tovább, és utána ezek után nagyon hamar jön a közösségi média, és akkor ott már még széles trendek, divatok, és így tovább. És egyáltalában véve az értelem, szabályozás, a, a, az orientálódás, mit akarok kezdeni magammal ebben az életben, hogy látom magam.
Szóval nekem az és akkor emellé nyilván a szenzoros túlterheltség mellé a figyelemhiányos hiperaktivitás zavar, az ADHD és társai mind erősen felzárkóznak. Na most nyilván azzal együtt, hogy ugye, ahogy már erről beszéltünk sokszor, hogy igazából ebben a világban csoda, ha valaki nem ADHD-s, hiszen ez már annyira túlterhel minket. De nem csak erről van szó, hanem egy kicsit arról is szó van, hogy valahogy nekem az a benyomásom, és, és ez ilyenkor mindig megkérdőjelezem magam, ez az igazság, mert ezt mindjárt ismerjük ezt a jelenséget, hogy régen minden jobb volt. Ó, bezzeg az én időmben, stb. Stb. Régen még a gyerekeknek ez nem kellett. Ó, még régen nem volt mobiltelefon. Ó, még ez nem volt, az nem volt. Szóval, hogy és ezek tudom, hogy mindig azt mondják, hogy mindig ezt mondja az aktuális korosztály, hogy régen minden jobb volt, akik már öregednek, mert akkor volt a fiatalságuk. De azért ebben, mintha tényleg lenne valami, hogy ez egy radikális átrendeződés, és ugye azt látjuk, vizsgálatok, kutatások is bizonyítják, hogy egyszerűen az olyan gyerekek, akik nagyon sokat foglalkoznak képernyővel, mert pedig mostanában a legtöbb gyerek nagyon sokat foglalkozik képernyővel, neki máshogy fog alakulni az agya, és ugye ez egy visszatérő jelenség, amiről beszélnek, hogy például a valósághoz való viszonyulása teljesen másképp lesz. Ugye bármilyen számítógépes játékból még mi is ismerjük, hány életed van? Ugye ezt kérdezzük, mintha egyszerre egy embernek több élete is lehetne. Szóval ez csak egy nagyon apró dolog, hogy lássuk, hogy ugye, hogy például aki így ebben nő bele, hogy bármennyi életem lehet, az könnyen lehet, hogy egy adott helyzetben, mondjuk egy adott veszélyes helyzetet nem tudja úgy értékelni, és nem tudja, hogy vigyázni kellene az életében, nincs belőle több. Vagy fordítva, ugye ami még gyakoribb, hogy ráagyalunk valamire, és akkor attól is félünk, ami nem is reális, mert egyszerűen annyira szokatlan, mert hozzá vagyunk szokva a képernyőhöz, de nem vagyunk hozzászokva a mindennapi élethez. Igen, erre rákapcsolódva, végül is azt én sokszor meg szoktam fogalmazni magunknak, mint család, hogy ö, több tudatosság mindenképp kell, és több tanulás is kell ahhoz, hogy ma boldogan tudjunk élni, és, ez összevág szerintem azzal, amit mondasz, hogy, hogy igazából sok kockázat van ezekben az okos eszközökben, és technológiában, amikkel most már együtt élünk Mhm. óhatatlanul. A Igen, igen. reklámok mennyisége is baromira nőtt, nagyon sokat nőtt. Ja. Tehát ugyanez, annélkül is ki vagyunk téve igazából, hogy előre akarnánk venni. Igen. Így van, így van. Tehát nem kell az, hogy valaki... Tehát a szenzoros túlterhelés, tehát az érzékszervi túlterhelés, ugye ez a szenzoros, az nem arra vonatkozik, hogy valaki mobiltelefon függő, vagy akármi. Nem kell csinálnunk, tehát elég kimennünk ebbe a modern, vagy posztmodern életbe, és megtörténik a szenzoros túlterhelés. És egy kisgyerek fejletlen idegrendszere, aki viszont alapvetően hát érdemes megnézni egy kisgyereket, ugye olyan, mint egy macska vagy egy kutya, tehát hogy minél erősebb, minél hangosabb ingerek felé fog menni. Ugye legendás, hogy mennyire szeretik a óvodás gyerekek a dömpereket, meg bármilyen más ilyen borzasztó nagy hangos, büdös járműveket, de ugye elfelé fog menni, de azért ez aztán is megmarad, de ez egy aspektus. Szóval azt hiszem, hogy talán nem tudom, hogy egyet értesz, de ö, egyszerűen valahogy nekem az a benyomásom, hogy az életünk minden szinten egyre bonyolultabb. Igen. Hát a kapcsolatunk a valósággal az annyira sokféleképpen, annyira sok irányból érkezik, valahogy a virtualitás miatt is, meg az összekötöttség miatt is, Igen, igen. igen, de hogy emiatt még egy felnőttnek is nehéz néha értelmes döntéseket hozni. Tehát a kedvencem az, amikor ülünk az elvonuláshoz, egy tanárképzés vége volt, és akkor ott ugye mindenki akkor ilyen vegán, meg olyan vegetáriánus, meg mit tudom én, ugye így próbálunk vigyázni a világra, hogy meg más élőlényekre, hogy nem esszük meg őket, meg tudjuk, hogy az állattenyésztés az egyébként is sokkal károsabb a
környezetre, mint a növénytermesztés, és akkor egyszer csak elhangzik, és akkor persze tejet se iszunk, és akkor elhangzik, hogy hát én ilyen mandulatejet szoktam. Ebben a pillanatban jön a replika, hogy mandulatejet, tehát a mandula az a földnek az elpusztítója. Miért elpusztítója? Mert nem tudod, hogy ez nagyon sok mandulatermesztés, ez nagyon sok víz kell, és ezzel elvesszük az értékes vizet. Hát jó, de akkor mi? Akkor mit tudom én, zaptej. Jó, az zaptej, az oké, az nem kell olyan sok víz. És akkor semmi nem megy. Jó, akkor az abbal meg ez a baj. Jó, ez nem volt az abbal már ez a baj, de ezt ilyen, van ez a shaming, angolul ez a, ugye amikor a másik megszégyenítésével próbáljuk elérni, hogy úgymond jobban viselkedjen, és ez is ez. És hogy ez egy gyerek számára is nagyon nehéz, hogy mi a különbség a harag kifejezése és az agresszió között. Hogy fog ez sikerülni ezt a kettőt megcsinálni. És, de ehhez a bonyolultsághoz hozzátartozik, hogy többek között a mi iskolarendszerünkből fakadóan is, tehát egyre nagyobb terhelés éri a gyerekeket, hogy eljussanak valahová. Tehát ez az eredményszemlélet, hogy valamit el kell érni az életben, ez egyre korábbra tolódik, most már általános iskolára tolódik. Ugye régebben azért még úgy általános iskola végén elég volt úgy nagyjából úgy tudni, hogy mit akarok csinálni, de most már nem. Most már gyerekeket is egyre jobban éri ez a terhelés, hogy találd ki, hogy mivel fogsz foglalkozni felnőtt korodban. És még egy dolog, ami extrán éri őket, onnantól fogva egy kicsit kinyílik a figyelmük, a tudatuk, és oda tudnak figyelni, az pont ez a környezeti katasztrófa, ez a klímaváltozás, aminek legalább részben így a küszöbén állunk, hogy ez az első eset, ugye ezt mondják különösen szociológus kutatók, talán az emberi történelemben, legalábbis ameddig, nyilván csak a modern történelemre lehet így visszatekinteni, amikor itt van több generáció, akik nem úgy állnak hozzá, hogy hoppá, előttem a jövő, hanem úgy állnak hozzá, hogy hoppá, előttem egy nagyon bizonytalan jövő. Csak így kíváncsi vagyok, hogy amikor te fiatal voltál, mondjuk 15-20 éves, akkor volt-e benned egy olyan érzés, vagy mennyire volt benned egy olyan érzés, hogy hoppá, most előttem itt a végtelen lehetőségek tárháza, itt a jövő, ebből még bármi lehet, vagy mennyire volt épp az ellenkező, hogy hoppá, már itt én elrontottam mindent, már nincs hova menni, már mindjárt leesik a nap az égről. Hogy voltál ezzel? Nekem bizakodó érzéseim voltak, de nagyon olyan szempontból nem láttam sokat előre, hogy pontos, hogy ez milyen alapon. Tehát, hogy Ugye? túl sok tudásom nem volt róla, de alapvetően volt ö, szerintem egy olyan társaság, amiben benne voltam, amiatt ők is így alapvetően egy pozitív jövőképük volt. Azért, amikor tehát ez volt inkább a gimnáziumra jellemző. De Uh-huh. ott egy burokban vagyunk, jobban, mint később. Később ez egyre inkább változott, és azt hiszem, hogy elkezdtem elbizonytalanodni abban, hogy ez hogy is fog kinézni. És azóta is csak úgy próbálom megérteni, hogy honnan jön ez a sok bizonytalanság. Igen. Igen, igen. Szóval mindenféle felmérések azt mondják, hogy ez természetesen már a kiskamaszkor legelejére tolódik, ez az elbizonytalanodás. Tehát, hogy alapvetően az egy elég, mi most ugye úgy tartjuk, hogy alapvetően ez egy elég egészséges hozzáállás, hogy mondjuk valaki úgy kamaszként, fiatal felnőttként úgy érzi, hogy még itt van előttem az élet, még most jönnek a lehetőségek, még most kell megtalálnom, hogy ki vagyok, hogy mit akarok csinálni, hogy milyen értékeket tartok fontosnak. De, ö, de ha már kiskamaszkor óta ott van ez a gondolat, hogy
ugye amit most már egyre többen kifejeznek, hogy úgyis teljesen mindegy. Tehát, hogy most jön itt szembe majd a nagy katasztrófa, meg mit tudom én. Lehet, hogy ezt gondolták ám 1000 körül. Lehet, hogy ezt gondolták Krisztus után pár száz évvel, hogy úgyis minden mindegy, mert itt van mindjárt a világ vége. De ez most egy újfajta világ vége, ez nem egy spirituális világ vége, hanem az emberek tényleg azt gondolják, hogy ennek vége van. Sokan azt Igen. gondolják, hogy ennek most tényleg nagyon súlyos vége van, és tényleg lehet, hogy vége is lehet, hiszen nem látunk a jövőbe, hogy hova megy ez az egész dolog. Igen, ezt nem tudjuk tényleg. Sok esetben egyébként nagyon ellentmondó tud lenni ö, ez az üzenet. Van, akitől azt hallom, hogy a technológia meg fogja oldani, az ember mindig kitalálja, Így van. De egyébként tényleg többektől hallom, meg úgy többet hallatszódik a klímának a féltése. Igen. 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 Úgyhogy van ez, hogy bonyolódik az élet, együtt ezzel a szenzoros túlterheléssel, médiával, közösségi médiával, reklámokkal, stb. Ö, és ez egyáltalán ez az egésznek a bonyolultsága és a sötét kilátások. És aztán természetesen azért talán biztos te is emlékszel rá, hiszen most erről panaszkodtál, hogy dolgozatírás, vagy van egy osztálytárs, aki állandóan csesztet engem, vagy akár több is, vagy csúfolnak, vagy kiközösítenek, vagy nem értem az anyagot, de hiába nem tudom, nem merem elmagyaráztatni, vagy nem merem megmondani, hogy nem értettem. Nem tudom kezelni az érzelmeimet, és ezért másokra rátámadok, vagy nem tudom kezelni az érzelmeimet, és ezért mások kicsinálnak engem. Ugye, és hát általános kihívások, ugye már óvodától fogva. Igen, igen, nagyon függenek a gyerekek egyébként egymásnak a hangulatától. Így van. Ez részben kortárs orientáció is szerintem, de alapvetően egyfajta biztonságos jelenlétre szükség van, meg egy rezilienciára, ami, Igen. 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 Úgyhogy amikor én először hallottam arról, hogy ugye először ezt hallottam, hogy Nagy-Britanniában most már általános iskolában is tanítanak mindfulness, akkor egyébként bevallom, hogy először egy kicsit így csodálkoztam, hogy mi van, hogy most már hát nem, most már jó, hogy az jutott eszembe, amikor óvodában tanítottam angolt 5-6 éves gyerekeknek. És hát nyilván gondolhatod, hogy milyen hatékonyságú egy ilyen angol tanítás. Hát nyilván egy pár dalt, meg mondókát, meg ilyesmit, meg pár szót megtanultunk, de még szerencsé, hogy hamar megértettem, hogy ilyenkor maximum annyi a feladata egy angol tanárnak, hogy fenntartsa a motivációt, hogy ne utálják meg azt az angolt a Ami gyerekek. nem rossz Jobban azért, tudják. hogyha Ami már egyébként így sikerül. van. Így van, így van, így van. Szóval bevallom, amikor először hallottam ezt, hogy gyerekeknek egész kisgyerekkortól mindfulness tanítanak, akkor azért kikerekedett a szemem. Eleve csodálkoztam, hogy basszus, ez hogy lehet, tehát ugye itt így kezdődött, de aztán megértettem, hogy és meg láttam, hogy azért ez már nem az a világ. Én ugye ráadásul egy falun nőttem fel, gyalog mentem iskolába, közben nem volt semmi, de egyébként volt ilyen, hogy nálam nagyobb lányok csúfolódtak, de hogy ennyi volt, tehát hogy nem ért semmilyen más atrocitás. De hogy a legtöbb gyerek már nem ilyen kihívásokkal érkezik, a legtöbb gyerek számára az iskola egy idegen dolog, egy nehéz dolog, de már az óvodában is vannak ilyen aspektusok. Nehéz a beilleszkedés, nehéz a költözködés, nehéz másokkal kapcsolatot teremteni. Tehát valójában erről szól, ez az alapja annak, hogy egyáltalán miért érdemes mindfulness tanítani ilyen kisebb gyerekeknek is. Igen, igen. Tudnék mesélni a beszoktatás nehézségeiről az óvodába is már, úgyhogy ez Na ugye, igen. nagyon-nagyon nehéz. Egyáltalán nem könnyű érzelmileg egy gyereknek ez a váltás, és abszolút, abszolút nem. A szülőknek se. És megérzik a bizonytalanságot, meg a stresszt, amit Igen, okoz. igen, igen. Úgyhogy ez egy kicsit a reklám helye is ebben, tehát hogy abban az értelemben, hogy van egy régi tanítványom, aki most már maga is tanárokat képez, úgy hívják, hogy Mellár Mezei Anita, és neki most jelent meg 2 könyve. Huha, az egyiknek tudom, hogy az a címe, hogy Mindfulness ABC,
de a másiknak elfelejtette. A másiknak pedig az a címe, hogy ö, ö, Tigris Ninja és Csodakő. És Mhm. na most Anitának nem csak két könyve, ez most jelent meg neki a két könyve a Móra kiadónál, és csak az egyszerűség kedvéért mondom, hogy szeptember végén vesszük fel ezt a ö, podcastot, hogyha valaki csodálkozna, hogy most, ha esetleg később van, tehát mire már halljátok, biztos, hogy meg lehet ezt kapni. És ö, a, szóval a Mindfulness ABC az szülőknek, gondviselőknek, tanároknak, tanítóknak, óvó személyeknek, nem tudom, hogy kell mondani magyarul szól, Hát óvodapedagógusok, a igen. pedagógusoknak szól, csak az nagyon hosszú, Igen. és ö, ö, egy csomó kis gyakorlatot tartalmaz, és a másik könyv az viszont ö, gyerekekről gondoskodóknak és gyerekeknek egyaránt szól, mert az egy foglalkoztató könyv. Tehát a Mindfulness ABC az, amit a szülők jobban tudnak forgatni, vagy akár másmilyen gondviselők, és a, a Tigris Ninja az pedig a foglalkoztató könyvecske. Mhm. Most ugye és ezzel párhuzamosan az Anita tanárképzéseket is tart, és én most kétféle, ezt korosztályok szerint bontják, és én most részt vehettem, mint asszisztens az Anitának az egyik tanárképzésén, 8-10 éves korosztálynak tanított. Most jön még most jön még október végén a 8, ugye az 5-7 éves korosztálynak való, az kisebb, az egy kicsit hosszabb, az 3 napos képzés. És igazából egyszerűen így hát amellett, hogy ez egy végtelen élvezetes dolog volt, egy gyerek nem volt. Tehát, hogy közvetlenül gyereken nem lehet rögtön elkezdeni gyakorolni, pláne nem ilyen kicsi gyereken, tehát azért előtte még tanulni kell valamit, csak felnőttek voltunk, de hát azért ahány felnőtt, annyi gyerek is volt, mert azért mindenki át tudott visszaalakulni gyerekké, úgyhogy egy nagyon élvezetes, nagyon szórakoztató dolog volt, és a Anitának a 8-10 éveseknek szóló programjának a címe az az, hogy Hüli az agymenő, és Hüli az egy hüllő, tulajdonképpen egy gyík, mert már 8-10 éveseknek a kicsit tudományosabb magyarázatok is rendben vannak. Már érdekli őket, hogy a tudósok ezt mondták, az okos emberek ezt mondták. Anita, mint nagyon tapasztalt tanár-tanító írta meg ezeket, úgyhogy ebben aztán igazán bízhatunk. És Hüli tulajdonképpen egy hüllő, akinek még csak hüllő agya van, és ezért nincs ez az okos agya, mint nekünk embereknek, és tulajdonképpen erre a modellre építi fel Anita az egész programot, de számtalan más program is van. És a legizgalmasabb az az, hogy tulajdonképpen a gyakorlatok azért azok majdnem ugyanazok, mint amiket egy sima MBSR vagy MBCT tanfolyamon gyakorolunk, tanítunk. Tehát légzésfigyelés, testpásztázás, gondolatok figyelése, hálameditáció, együttérzés meditáció, mit kívánsz most magadnak. Tehát ezek a típusú gyakorlatok vannak ott is, meg persze mozgások, hiszen a mozgás azért nagyon fontos a gyerekek számára, hogy ne kelljen már még a mindfulness-t is úgy ilyen szigorúan végigülniük, hanem akár Mhm. csinálhassanak bármit, ami éppen eszükbe jut. Ja, nagyon pozitív képek vannak a fejemben erről, biztosan megnyugtató. A gyerekeknek megnyugtató tud lenni egy-egy ilyen foglalkozás. Szóval az a izgalmas, hogy ö, igen, és nem egyszerűen ez, hanem én ebbe gondoltam bele, hogy milyen már, ha valaki ezt az elejétől tudja. Hát nem az elejétől, de mondjuk 5 éves, 7 éves, 10 éves kortól már ezt tudja. Ezt a kísérletet még nem végeztük el itt nyugaton annyira túl sok emberen. De most már Igen. máshol már végzik, csak mi ahhoz Itt, nem vagyunk aha. elég Máshol nyugaton. már elég, már egy ideje csinálják ezek. Igen. Igen, akkor ez, De hogy ez csak ránk vonatkozik itt. igen, Igen. igen, igen. Tehát, hogy, mert ugye Nagy-Britanniában most már évek óta a felmenő rendszerben elsőtől kezdve már része az iskolai tantervnek a mindfulness, és ott gyakorolják is, és nagyon szép eredmények vannak. Ö,
engem az győzött ö, meg a legjobban erről, bevallom, hát engem is csak így lehet meggyőzni, hogy, hogy csinálta, mert Anita eredetileg ő Dunaszerdahelyi, tehát ez szlovákiai magyar, úgyhogy ő ott működött sokáig, és a Pozsonyi Új Szónak a internetes kiadásában csináltak vele egy hosszabb videóinterjút, és akkor ott a végén meginterjú voltak gyerekeket, akik már részt vettek ilyen programokon, hogy akkor ez milyen a számukra. És akkor, és akkor ott volt egy ilyen kisgyerek, és akkor azt hiszem 7 éves volt, vagy 8, vagy valami ilyesmi ebben az interjúban, és akkor kérdezték, hogy mit szokott csinálni, hogyha nagyon ideges. És akkor szépen megmutatta, hogy akkor egyik kezem ide teszem, ugye, egyik kezem ide teszem, másik kezem ide a hasamra, ezt most nem tudom, nem látjátok, figyelem a légzést, figyelem, hogy ez milyen érzés, vagy jár hozzá egy mondóka, Anita nagyon sok mondókát írt hozzá, inkább ilyen rigmusokat, ez a helyes kifejezés, és azt láttam, hogy hát basszus, ez a gyerek 7 éves, és hát ennél többet én sem tudok csinálni. Tehát én ugyanezt csinálom, vagy ugyanilyeneket csinálok, és hogy ez a gyerek rögtön átlátja az egészet, mert még sokkal jobban tud a tapasztalatból tanulni, mint mi. Ugye mi már hajlamosak vagyunk az agyalásból akarni tanulni, nem a tapasztalatból, de ő még a tapasztalatból tanul. És azt tudtam mondani, hogy basszus, hát ez nem hiszem el, hát hogy ha egy 7-8 éves gyerek ezt így tudja, és ezt így gyakorolja végig, akkor azért lehet, hogy ő belőle egy egész másik felnőtt lesz. Igen, mennyire így van. Szerintem is, szerintem is. Én kedvet kaptam, meg fogom próbálni a gyerekeimnél. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy akár a szülőknek, meg akár olyan foglalkozásra, ahol csinálják ezt. Nem tudom, hogy hány tanárt képeznek addigra, mire mondjuk ilyen iskolásak lesznek, de igen, igen. Hát először is, hát te is lehetsz ilyen tanár, meg gyakorolhatsz a Igen, igen, gyerekekkel. Így van. Azt én sem igen. tudom, hány tanárt képez ki addigra, de ugye nem csak Nagy-Britanniában van már ez, hanem most már számos nyugati országban, meg Kanadában. Tehát számos nyugat-európai országban, meg Kanadában, meg más angol száz országokban is. És ez egy abszolút működőképes modell. És mindenki csak nyer bele, beleértve a pedagógusokat is, akiknek szintén nagyon sokat segít, ha ők is tudnak gyakorolni mindfulness, mert egy sokkal együttérzőbb, kooperatívabb iskola jön létre, ahol, ahol mindenki egészségesen tud fejlődni, és nem ilyen helyekre beszorulni, mint amikről te is meséltél, hogy nagyon szigorúak voltak például az iskolában az elején veled, és hogy az nem volt egy könnyű időszak. Szóval ez csak, tehát erre bőven van most már adat, és az a helyzet, hogy ezek a gyerekek is csak ugyanabban a modern életben élnek, mint mi. Tehát a ránk igaz, hogy szükségünk van szándékos tudatosságra ahhoz, hogy elboldoguljunk ebben az életben, akkor ez rájuk ugyanúgy igaz, ez az igazság. Igen, igen. És minél hamarabb elkezdjük, annál több tudatosság, és annál egyértelműbb lesz az, hogy ezek a gyakorlatok mennyire segítőkészek tudnak lenni az életünkben, igen. Igen, igen, igen. Szóval csak egy ilyen dolog, hogy ugye, hát ezt most ne tudja ezt elmagyarázom, ezt az egyet, hogy ez egy általános, az agynak a kézmodellje, hogy hát ez egy nagyon hevenyészet modell, de a mindfulnessben gyakran használjuk az egyszerűség kedvéért. És ugye ez az eredeti modell ez úgy lenne, hogy ez a gerincvelő, ez itt az agytörzs, hát ami itt van így az agyunkban, itt tényleg, tehát ez a törzse, és ez az, ami evolúciósan nagyon hasonlít ahhoz az agyhoz, amivel mondjuk egy gyík vagy más ülő most is rendelkezik, tehát ez közös evolúciósan. És aztán van ez a rész, hát ezt a gyerekeknek nem tanítják, ez a limbikus rendszer, az emlős agy, ugye ha ez volt a hüllő agy, akkor idézőjelben ez az emlős agy, ugye ez az egyszerű rendszer, amit használunk, és erre ráborul a, a kéreg, a, különösen a neokortex, az új kéreg is, ez az emberi agy, a legújabb agy. És tulajdonképpen azt mondjuk, hogy ez itt, ez a hüllő agy, a csukló, ez
legalább 80-100 millió éves, tehát ez ugye már a dinoszauruszok, meg és itt tovább korábban ott volt. De ez is, ez az emlősagy, ez a limbikus rendszer, ez is több 10 millió éves. És ez, ami itt van, és az, ami ráborul, ez ilyen 10 000, 100 000 maximum éves. Tehát, hogy érted a rettenetes különbségeket, hogy Igen. ezért aztán minden, ami minél ősibb valami, annál könnyebben aktiválódik bennünk, és a legkönnyebben ezek a hüllőagyban kapcsolatos dolgok, az üss, a fuss, a menekülj, bocsánat, az üss, a fuss és a fagy le, tehát ezek a nagyon egyszerű stresszreakciók aktiválódnak, de ez mind a hüllőagyból indul ki. Most nem gyerekeknek, hanem bonyolultságra éhes felnőtteknek mondom, hogy igen, a hüllőagyból indul ki, de az emlősöknél azért a limbikus rendszer szabályozza, tehát ez az emlős agy. De hogyha sikerül visszakapcsolnunk a teljes agyunkat, és a kéreg is működésbe lép, akkor érünk a tudatos helyre, és akkor tudunk tudatosan is cselekedni, tudatosan válaszolni a felmerült helyzetre. Na most, és akkor ezt az Anita mesélte, de ez nekem egy nagyon fontos dolog, és egyszer egy gyerek az ő csoportjába elmesélte, hogy történt valami társas helyzet, nem emlékszem, és ő kiborult. Mondjuk lehet, hogy ráordított valakire, vagy ilyesmi. És ezt később úgy mondtak el, ugye, mert hogy akkor, tehát a modell szerint, ugye, akkor működik jól az agyunk, ha ez így van, ha ez is be van kapcsolva, az összes része működik, nem csak a hüllő Mhm. agyunk, nem csak menekülünk, futunk, harcolunk, lefagyunk, hanem mást is csinálunk. És ő ezt úgy fejezte ki, hogy amikor elmesélt, hogy mi történt vele, hogy eldurrant az agya, hogy kipattant a hüllő agyam. És na most talán érted, hogy milyen érzés, valaki úgy magyarázza el, hogy mondjuk nem volt meg tehát hogy nem tudta kontrollálni mondjuk a haragját, vagy a kétségbeesését, vagy a hisztiét, és azt mondja, nem azt mondja, hogy behisz, hiszem, hogy kipattant a hüllő agyam. De milyen Mhm. érzés ezt neked hallani? Mi merül föl benned, mikor ezt hallod? Szerintem ez nem megbélyegző, hanem ez egyfajta olyan megállapítás, ami úgy természetes tud lenni az, hogy kipattant a hüllő agyam, hogyha ezt megtanulta így. Erre gondolsz? Uh-huh, uh-huh. Ez Ö, biztos, de mitől ilyen Kevésbé. megnyugtató? Mitől ilyen megnyugtató ezt mondani, hogy kipattant a hüllő Aha, agyam? Ahelyett, hogy mert azt mondanám, egyáltalán hogy tudja. eldurrant az agyam, vagy ahelyett, hogy iszonyatosan felcsesztem az agyam, vagy szóval, amiket itt szoktunk mondani. Hát ez már önmagában, hogy kipattant a hüllő agyam, ez már önmagában azt feltételezi nekem, hogy amikor most beszámol erről, az nem egy elragadtatott állapot, egy szélsőséges állapot. De bezzeg, mikor kipattant a hüllő agya, az volt? Igen, Így van. igen, de fölismerte ezt, igen, akkor utólag erre rá tudott mutatni. Lehet, hogy akkor is, nem tudom, az kérdés. Fölismerte ezt, de nem csak, hogy rá tudott mutatni, hanem rámutatott egy mechanizmusra, ami minden emberben működik. Sőt, nem csak emberekben, hanem minden emlősben, madárban, és a hüllőkben is persze. És ugye erre mutatott rá. És ha jobban belegondolsz, ez egy mennyire személyes belátás, hogy kipattant a hüllőagyam. Igen, igen. Mennyire személyes. Ja, úgy érted, hogy ő saját magától függő dolog, vagy egy Mhm, általános dolog? Hát, mhm. hát a megállapítás általános egyébként, de Ugye? személyes tapasztalat. Így van, ez egy, Igen, de hát nyilván személyes tapasztalat, amit ő átélt, de igen, amit már mond, azzal, tehát hogy erre szeretnék rámutatni, igen. hogy egy egész kicsi gyerekkel egy mindfulness oktatásban eddig a mélységig el lehet jutni. Mert az, hogy ő egy általános emberi tapasztalathoz kapcsolódik, kipattant a hüllőagyam. Ahelyett, hogy azt mondta volna, hogy ott volt az a szemét kisgyerek, és addig csesztetett, még szét nem rugdostam a fejét, na bocsánat, talán ezt ilyet nem kellett volna mondani, de ez most még egyszer belefér szerintem. Tehát ahelyett, hogy ezt mondta volna, ahelyett azt mondta, hogy kipattant a hüllőagyam. Egy, felelősséget vállalt azért, amit csinált. Kettő, viszont rögtön
kapcsolódott a közös emberi tapasztalathoz, hogy ez egy olyan dolog, ami mindnyájunkkal megtörténik, Uh-huh. és hol van itt ítélkezés? Nincs Sehol. egyébként. Sehol nincs. Reméljük, hogy másokra is ugyanezt mondja, tudod, Így van. észreveszi. Tehát, hogy Igen. nem volt benne ítélkezés, hogy jaj, de rossz fiú vagyok, hogy kipattant az itt. Ugye ezt már a gyerekek is mondják, hogy rossz voltam, ilyen volt. Nem mondta, hogy rossz voltam. Még azt mondta, hogy rosszul viselkedtem, hanem kipattant a hüllőanya. De ami még ezeknél is sokkal fontosabb, hogy és ez mennyire azonosult a tapasztalatával így módon, hogy az általános emberihez kapcsolta. Itt nem azonosult Így szerintem. van. Tehát ő kipattant a hüllőagyam, leesett a hó, kisütött a nap, elkezdett fújni a Uh-huh. szél. Ugye, tehát, hogy így szemléli. Tehát, hogy ezért nekem olyan izgalmas ez az egész dolog, hogy vajon valaki, aki 7 évesen ezt tudja mondani, persze tudom, hogy 7 évesen oké, és aztán még ki tudja, mi történik azzal a gyerekkel, és nyilván nagyon sok minden, de valaki 7 évesen már ahelyett, hogy azt mondta volna, hogy odajött ez a szemét gyerek, el akarta venni a kisautómat, én meg ráordítottam, és a végén már sírt, ahelyett azt mondja, hogy kipattant a hüllőanyam, az vajon hova jut ebben? Mert ez egy nagyon nagy dolog, amikor valaki nem azonosul az érzelmeivel, hanem csak úgy látja őket, mint az időjárás jelenségeit. Uh-huh. Sokkal többet be tud majd fogadni abból, ami jön. Nem azonosul vele, akkor képes lesz kordában tartani a cselekedeteit. Igen. Igen, és És képes lesz mindenfajta, és az intelligenciája, érzelmi intelligenciája magasabb lesz. Szerintem Így is, van, igen. így van, és ezzel együtt, ha valaki tudja az érzelmeit szabályozni, akkor a kognitív funkcióihoz is sokkal jobban hozzáfér, hiszen aki állandóan ideges, stresszel, izgul, az ugye azt tudjuk, hogy ezek a stresszhormonok csökkentik a tudatosság szintjét, és pont ennek az okos agyunknak, ennek az agyunknak is a, a, a működő képességét akár teljesen le is állítják. Viszont, hogyha valaki képes az érzelemszabályozásnak már ezt a nagyon mély szintjét megtanulni, az akár szuper dolgokat is megtapasztalat a későbbi életében. Kevésbé is fog félni ezektől a tapasztalatoktól, amikor egy erősebb érzelem Nyilván rájön. így van, így van, így Igen, van. igen. Meg hát lesz benne, ugye visszatérve erre a legfontosabb dologra, ezt mondtad, hogy azért voltál a leginkább hálás a gyerekkori életednek, hogy azért egy érzelmi biztonságot, vagy egy fizikai biztonságot, de részben egy érzelmi biztonságot Részben érzem, tudtál igen. élni. Így Uh-huh, van. uh-huh, És hogy uh-huh. ha ő saját maga tudja szabályozni az érzelmeit, akkor ugye mennyivel több biztonságot meg tud élni, mintha bárki másra kívülről lenne szüksége ez ügyben. Igen, igen, igen. Erre még igazán kisgyerekkorban tényleg a szülőkre támaszkodik egy gyerek, de egyre kevésbé, és már egy iskolás szerintem is öm, sokkal többet tud már saját magának is ebben Így van. Így megtanulni. van. Így Igen. van. Szóval ezek a momentumok azok, amik engem inspiráltak, hogy ebbe beleálljak, meg hát látva azt, hogy meg azért nekem nincs gyerekem, de azért megyek máshová, vannak a barátaimnak, ismerőseimnek gyerekei. Szóval annyira új típusú kihívások érik a gyerekeket, és a szülők igazából ezt csak mérsékelten tudnak hozzászagolni. Hát most én is, hát még valameddig tudtam követni ezt a közösségi médiát, de nyilván van az a pont, hogy hát mit tudom én. És akkor itt ilyen legokosabb pszichológusok mindig mondják, hogy hát akkor a szülő is járjon utána, hogy mi van a közösségi médiában. De most tényleg, most én kezdjem el itt nyomkodni még többet a telefonomat, még többet csak azért, hogy ezeket a múló trendeket, meg és itt tovább én is kövessem, de nyilván ez nem könnyű. De az egyértelmű, mert ezt most is lehet látni, és ez mindig is így volt, hogy azok a gyerekek, akik még az elején megkapnak egy ilyen belső biztonságot, azok azért egész másképp fogják megélni az életüket. Igen, igen. Sok a kognitív alapú megközelítés, amiből már szerintem épp elég van egyébként. Igen, Tehát, hogy egyébként nagyon-nagyon, tehát a szülők a saját szemléletük szerint, de nagyon sokat tájékozódnak, de szinte mind egyre úgymond okosabbá tesz minket,
de kevésbé, kevesebb a valódi elérhető olyan eszköz, amit a gyerekek felé mi magunk is tudunk alkalmazni, és ebben nekem nagyon tetszik a mindfulness alapú megközelítése. Igen, nekem is azt tetszik benne, mert ugye van egy csomó dolog, hogy akkor hogy szoktassuk Billyre, meg akkor a Billyről a WC-re, akkor, amit te mondtál, beszoktatás az óvodába, és akkor még 1000 dolog. De ugye ezek mind ilyen praktikák, olyan praktikák, és így tovább, de hogy vajon, és itt kezdődik maga a szülő, én mit csinálok, hogy egy olyan életet éljek, amilyet élni akarok? És hát nyilvánvaló, hogy a szülő azzal kezdi, hogy hát semmiért, én csak úgy élek bele a világba, akkor valószínűleg a gyerek is csak úgy élni fog bele a világba. De a mindfulness egy olyan eszköz, amit a gyerekekkel is együtt tudunk csinálni. Nyilván az a mindfulness, az egy másik, az egy kicsit, tehát mindig vannak ezek a mesés, kedves elemek, tehát mit tudom, a kedvencem ez az egyik ilyen brit gyerek mindfulness átadás rendszert, azt úgy hívják, hogy dot B. Az csak annyit jelent, hogy pont B. Egy pont és egy kisbetű dot B, ez a, nem tudom miért, már elfelejtettem, ez a rendszer neve, ez végigmegy az összes korosztályon, egészen a kamaszokig, fiatal felnőttekig egyébként. És a DOD, és ott a legkisebbeknek meghallgattam egyszer, nagyon cuki, ott a békával kezdődik, nem a pandával, mint Anitánál a program, és ez a legkedvesebb. A béka. Nézd mekkorákat tud ugrani a béka. Te is tudsz olyanokat ugrani, mint a béka. És akkor ugrálnak, mint a béka. És hát nyilván ez mondjuk 5 éves gyereknek egy szuper program, és akkor, de azt tudtad, hogy a béka akár órákig tud mozdulatlanul ülni, úgy, hogy csak egyszerűen csak figyeli, hogy mi van, és nem csinál semmit, mert várja, hogy jöjjenek a legyek, és rájuk csaphasson? Nem tudtam. És akkor ott ülnek mozdulatlanul, hát mit tudom én, 3 percig, 4 percig, és figyeli a légzését, figyeli, hogy milyen így ülni, egy 5 éves gyerekkel. És hogy egyszerűen működik. Szóval egyszerűen működik, ezen a módon működik, és ez bárki, aki kapcsolatban van kisgyerekekkel, hiszen úgyis foglalkozni kell vele, akár szülő vagy, akár óvoda vagy iskolapedagógus vagy, akkor is ott van, akkor foglalkozni kell vele, és akár ezen a módon is, és ez egy kapcsolódás gyerek és felnőtt között. Az Anitának a programjából még az is nagyon tetszett, hogy ezekből az interjúkból többször kiderült, amikor már szülőket interjúvolták meg, hogy és aztán hazamegy Pistike, és hát a kicsit idegeskedő anyukájának megtanítja, hogy akkor, amikor idegeskedik, akkor ezt kell csinálni, és akkor már ketten csinálják ezt. Nagyon-nagyon cuki. Ez édes. Cuki, és hogy édes, de közben meg iszonyú. Tehát, hogy ez az igazi hatékonyság. Amikor ott van a szenvedésnyomás, tudom, hogy vannak eszközök a szenvedés csökkentésére, használom, és át is tudom adni, és aztán együtt itt csináljuk otthon a családba. Nyilván nem sokat, nem minden nap, nem túlterhelően, akkor, amikor a gyerek akarja, stb. Tehát fontos, hogy mert azért vannak más megközelítések is, ahol azért a gyerekek nem feltétlenül nyitottak rá. Tehát nyilván az átadásnak van egy egész más módja, egy bevonó, egy motiváló módja, de fantasztikus jól működik, és most próbálnám idézni ezt, amit Anitától hallottam, de nem tudom. Ez a sok kis ember egy kis helyen csinál egy kis változást, és abból lesz egy nagy változás. Most már nem emlékszem, hogy mi az idézet, de ugye alapvetően is ez a modellünk itt a mindfulnessben, hogy oké, tehát nagy változásokat a világ rendszereiben megpróbálhatunk elérni, de alapvetően ezt a változást magunkon kezdjük, vagy ezt a változtatást azzal, hogy gyakoroljuk ezt a tudatos életet. És a gyerekkel még tényleg sokkal könnyebb. Mert úgy is kell vele foglalkozni, mi lenne, ha ezt foglalkoznánk, és akkor több legyet ütünk egy csapásra. Ez csak egy ötlet, szóval ezt, ami így Igen, abszolút. Ami tetszik még nagyon ebbe, amit mondtál, eszembe jutott róla, hogy a Billyre szoktatás, meg ilyen dolgok, ez a szobatisztaság, hogy annyi szülői, annyi olyan szülői és a családi, hogy is mondjam, fejlődés van, amin keresztül megyünk, és a ráfeszülés az nagyon gyakori, hogy az emberek keresik folyton a csodaszereket arra, hogy ez könnyebben menjen, az könnyebben menjen, azt félnek, hogy ne úgy legyen,
hogy az én gyerekem ne legyen akadályoztatva, hogy fejlesszük, eleget fejlesztjük-e a gyereket, de közben egyfajta tudatos és laza hozzáállás az annyira sokat tud adni, amikor egy bizalom kialakul. Igen, igen, igen. És ugye még egy aspektus, tehát, hogy ugye most már ez az eseni, most már ez a speciális nevelési igényű gyerek, ugye ez dől most már a csapból is. És az biztos, hogy ahhoz képest, mint amikor én gyerek voltam, most már 100-szor több gyerek, 1000-szer több gyerek érkezik mindenféle mentális egészségügyi diagnózissal, vagy ezzel az eseni címkével az iskolába. És ilyenkor gyakran ugye van, aki az autisztikus spektrumon érintett, akkor van az ADHD, akkor vannak az érzelemszabályozás zavarai, és így tovább. És ilyenkor mindig jönnek ezek a speciális fejlesztések. Csak azt az egyet nem érdemes elfelejteni, hogy oké, speciális fejlesztés, de azért, mint ahogy te is mondtad, tehát nem állhat csak fejlesztésből ez az egész rohadt élet. Hát mikor lesz az a gyerek gyerek, mikor fogja az a gyerek egyszerűen csak élvezni az életet, és a gyerek is akar kapcsolódni, a gyerek is akar megbeszélni dolgokat szülővel, vagy más gondozókkal, és és hogy ennek is kell, hogy legyen tere. És azért, mint ahogy minden mindfulness tanfolyamon, ugye a legtöbbet abból tanulunk, hogy milyen a tanár. És valójában a gyerekek is ebből tanulnak. Ugye van ez a vicces, ezt már mondtuk a múltkor, nem mondtuk? Tudod, van ez a Még. vicces karikatúra, hogy ott ül két anya a buszmegállóban, az egyiknek egy könyv van a kezében, a másiknak egy mobiltelefon, az anya egyik oldalán ül az ő gyereke egy könyvvel, a másik egy mobiltelefonnal, és akkor kérdezi a mobiltelefonos anya a könyves anyát, hogy hát nem igaz, te hogy vetted rá, hogy olvasson? És ugye, viszont ez is, tehát, hogy egy szülőnek, aki tudja gyakorolni mondjuk a tudatos jelenlétet, tud laza, barátságos lenni, tud kapcsolódni, biztos vagyok benne, hogy egy egész más gyereke lesz, mint egy olyan szülőnek, aki mindig a fejébe van, feladatokkal, megoldandókkal, tervekkel, és így tovább, ahelyett, hogy ez a kettő össze tudna csúszni, és hiszen a gyerekek úgy is tapasztalatból tanulnak, és utánzással, ez az igazság. Tehát, hogyha apa meditál, biztos, hogy én is meg fogom próbálni, milyen a meditálás, de ha apa egész nap nyomkodja a telefonját, meg a számítógépét, akkor én is azt fogom nyomkodni. Ez már Mhm, csak ilyen mhm. egyszerű. Igen, igen. Én számomra már csak az, hogy én magam is gyakoroltam, már az is annyival több biztonságérzetet hozott szerintem a családba. Nekem Uh-huh. ez nagyon megvolt. Uh-huh. Van még valami, amit ezzel a témával kapcsolatban szerettél volna megemlíteni, vagy most már szép lassan lezárjuk, és az alapítványról még Nem, nem, most valamit először tanulunk? lezárhatjuk, csak még erre kíváncsi Jó, voltam, hogy most mit mondasz. jó, jó, jó. Úgyhogy annyit mindenképp hozzá szeretnék tenni, hogy tehát Mellár Mezei Anitának a programjait a mindfulness.hu-n is megtaláljátok. Hát a könyvét azt a Móra kiadótól vagy máshonnan kell, hogy megrendeljétek, az azért másképp megy. És hogyha úgy gondoljátok, hogy ezek a tevékenységeink, mint például ez a podcast is bármire jók, akkor néha támogathatjátok a Mindfulness Alapítványt, és ennek a részleteit pedig a mindfulness.hu adományozás menüpontban találjátok. Ha pedig használt akarjátok venni a Mindfulness Alapítványnak más módon, akkor egyfelől ott van a mindfulness.hu eseménynaptára, meg szakmai regisztere, ahol találhattok mindfulness alapú programokat, meg regisztrált mindfulness tanárokat, meg részt vehettek a csütörtök este nyitott meditációkon, amik este 7 órakor vannak mindig, és ezek online-ok, ez is ott van, és kérhettek ösztöndíjat is, hogyha valami ilyen szinten mélyülni szeretnétek a mindfulness szemléletében vagy gyakorlatában. Jó, tehát az az ösztöndíj menüpont természetesen. Jó, hát nagyon köszönjük, hogy most is velünk tartottatok. Gyakoroljatok legközelebb is velünk, és várunk titeket majd Andrással a következő témánkkal. Köszönjük szépen, sziasztok! Oké. Okay. Én is köszönöm, sziasztok! Mhm. Szép.